Velence úgy halt ki, hogy többen vannak benne sokkal bármelyik nap, mint régen. Una città poi senza residenti è una città vuota, senza anima, senza più tradizione, senza più nulla. La partita è persa. Hopefully we're not the tourists that are part of the problem. Soha nem volt annyira könnyű és olcsó utazni, mint napjainkban. A fapados légitársaságok alacsony árai, a vízummentesség és az Airbnb-k elterjedése tömegek számára tették elérhetővé a tengerparti nyaralásokat és a párnapos hétvégi kiruccanásokat. Új tájakat, kultúrákat megismerni, finom ételeket enni, vagy csak látványos, egzotikus helyeken készült fotókat kiinstázni pedig szinte mindenki szeret. A turisztikai iparágnak a gazdasági súlya is igen jelentős, az EU GDP-jének 10%-a innen származik. Azonban évről évre egyre többen vetik fel, hogy a növekvő turistaáradatnak milyen káros gazdasági és környezeti hatásai vannak. Az Airbnb-k miatt a helyiek kiszorulnak a lakásaikból, komplett városrészek válnak számukra felismerhetetlenné és megfizethetetlenné. A turista tömegek és a beruházók pedig természeti és kulturális kincseket tesznek tönkre. Idén nyáron ez a kérdés minden korábbinál jobban kiéleződött. Tüntetések és tiltakozások zajlottak Európa szerte, az érintett önkormányzatok új szabályozásokkal és adókkal próbálják enyhíteni a túlturizmus hatásait. Sorozatunkban 3 népszerű európai úticélt látogattunk meg, ahol a helyiek már besokaltak az iparág vég nélküli növekedésétől. Első helyszínünk az a város, amelyik szinte már jobban hasonlít egy körbejárható múzeumra, mint egy valódi településre, ez Velence. Itt vagyunk a Szent Márk téren, ez az a hely, ahova gyakorlatilag minden turista ellátogat, aki Velencébe érkezik. Miközben a helyi lakosok száma már 50 000 alatt van, ennél jóval többen érkeznek látogatóba a városba minden egyes nap. Are you from Venice? No, we're French. No, we're from the Netherlands. I'm from Brazil. We are originally from Romania. A turisták nagy része egy teljes napot se tölt a városban, csak a legismertebb látványosságokat nézik meg. Szinte minden üzlet az ő kiszolgálásukra törekszik, a helyiek úgy érzik, kiszorultak a saját városukból. La partita è persa. Dicono che siamo circa 45, non è vero. Non siamo più di 30.000, è molto vecchio. Voi state parlando in questo momento con uno degli ultimi. Ecco, locazione turistica, questa è chiusa, era una locazione turistica anche questa. Manfredo Manfroy egész életét Velencében töltötte, és végignézte, ahogy átalakul körülötte a város. A családja már elköltözött, a szomszédai helyén pedig turista apartmanok vannak. Ugye Velence úgy halt ki, hogy többen vannak benne sokkal bármelyik nap, mint régen, de ezzel együtt is valahogy halott. Gyakorlatilag olyan helyzet alakult ki, mintha történt volna egy katasztrófa, pedig a katasztrófa csak annyi volt, hogy mindig egyre többen jöttek és jöttek. Ecco, questa è la Venezia fotografata da Ferruccio Lais. Fotografie magiche. Questa Venezia non esiste più. Tutto, ecco, questi sono tutti quanti ricordi che ho personalmente, perché questa ci vivevo, avevo 7-8 anni. Adesso non c'è più. Én azt gondolom, hogy ez egy tanulság, ami arról szól, hogy látjuk, hogy mi a folyamat vége. Tehát, hogyha elég jók vagyunk, és elég érdekes, amit árulunk a turisztikai piacon, akkor ha nem vigyázunk, egy nap arra ébredünk, hogy az a hely, amit meg akartunk mutatni, az saját magát felszámolta ezáltal, hogy annyira sokakkal megosztottuk ezt a helyet, hogy már gyakorlatilag nem létezik, csak egy díszlet. A 60-es években a turizmus a város gazdaságának mindössze 20%-át tette ki. A 70-es években viszont elkezdett megváltozni a helyzet, amikor felélesztettek egy évszázadokkal korábbi hagyományt. Poi ci fu un avvenimento spontaneo alla fine degli anni 70 per cui alcuni veneziani cominciarono a vestirsi in maschera. La cosa piacque molto ai veneziani. Dopodiché qualcuno ebbe l'idea di dire vabbè, organizziamo un carnevale così, chi vuole mettersi in maschera si mettano. I veneziani parteciparono festosi, ma anche i turisti si accorsero che era possibile venire a Venezia a vedere questa meraviglia del carnevale che esplodeva e arrivò il carnevale di massa. Questo provocò agli occhi del mondo una diffusione del mito di Venezia che prima non c'era.
Velence egyike az UNESCO világörökségi helyszíneinek. A szervezet 2023-ban veszélyeztetett helyszínné akarta nyilvánítani a várost, mert Olaszország nem tett eleget azért, hogy megóvja a turizmus és a klímaváltozás káros hatásaitól. Velence végül nem került fel a fekete listára. Többek között azért, mert a városvezetés beígérte, hogy bevezetnek egy 5 eurós belépési díjat azoknak, akik csak egy napra látogatnak a városba. A belépős rendszer tesztidőszaka idén nyáron zajlott. Most itt vagyunk a velencei vasútállomásnál, ez az egyik olyan pont, ahol nagyon sok ember szokott beérkezni a városba. Vasárnap 2 óra környékén járunk, tehát az egyik olyan időszakban, amikor fizetni kell ezt az 5 eurós belépési díjszerű összeget. Did you have to pay the access fee? Yeah, we paid like 5 euros for each day, I think it was. We paid it with the hotel. I don't know. Where do we pay the fee? Nobody asked us anything on the train. A tesztidőszak alatt 8 héten át, hétvégéken és ünnepnapokon kellett fizetnie azoknak, akik nem Velencében szálltak meg. Aki reggel fél 9 előtt vagy délután 4 után érkezett a városba, mentesült a fizetési kötelezettség alól. I mean, I don't know what they're used for, but as long as they're used for like keeping the city clean, you know, I think it's okay. And I totally understand that we need to implement some sort of measure in order to, you know, regulate the number of people that are coming. Probably a good idea to cut down on tourists, but I don't think it has made any difference. A kritikusok szerint a belépő nem jelent igazi megoldást a problémára. Il male della città, la malattia che serve curare è proprio la presenza di affittanze turistiche, dei cosiddetti affitti brevi, insomma. Per una persona anche che ha un budget di 1.200-1.300 euro al mese, con fatica riuscirebbe a raggranellarli e non riesce a trovare una casa in affitto per lei e per i suoi figli minorenni. Non le viene data una casa pubblica, però un lavoro potrebbe anche pagare una casa in libero mercato e non riesce. E non è sufficiente una norma che limiti da adesso in poi gli affitti turistici, ma occorre una norma o comunque delle azioni che sottraggano quello che adesso è in affittanza turistica e lo restituisca ai residenti. I giovani non trovano più casa. Nessuno vende, impossibile a comprare, perché un giovane che abbia 20-25 anni non può trovare tanti soldi per comprarsi una... Per fare cosa poi a Venezia? Quindi cosa fa? Va via! A turisták száma nem csökkent érdemben a fizetős napokon, az önkormányzat ennek ellenére továbbra is hisz a módszerben. Azt tervezik, hogy jövőre még több napon magasabb összeget kell fizetniük a belépőknek. Augusztusban újabb szabályokat is bevezettek, kitiltották a városból a hangos beszélőket és a 25 főnél nagyobb turistacsoportokat. A lakosok az új intézkedések ellenére sem optimisták. C'è una soluzione per i residenti? No, nessuna. Non è più salvabile? Nessuna, non ce n'è. Non abbiamo forza politica, siamo talmente pochi che non possiamo opporci, perché siamo pochi. Cioè, siamo meno di chi vuole la città così com'è adesso. No, Venezia non mi sopravvive, non sopravviverà ai veneziani, questo è sicuro.